Inkább megint telefonban inkább készít. Fekete, gyere. Ül. Ül. Okos. Ül. Okos. Kifáradtunk! Nem fáradtam ki, hidd oda, aztán csinálj te is tovább. Gyere, baba! Gyere, nézd csak ide! Azaz, egy görbeugrás. Gyere ide. Leül. Nem. Leül. Ül. Nem fekszik. Leül. Franklin, gyere ide. Ül. Gyere ide. Ül. Okos. Gyere ide. Gyere ide. Leül. Te. Leül. Hangos, dicsérő szava. Gyere ide. Ül. Okos. Okos vagy. Okos. Jó. Nincs. Au! Hajtépés. Gyere ide. Kettő még van nálam. Ül. Okos. Nagyon okos. Azaz, nagyon okos. Ez a két láb is nagyon okos. Így van. Okos. Franklin, gyere ide. Ül. Okos. Edmund. Elgázolni valami. Micsoda? Neked megyünk valami. Hűket mondanak rá. Gyere ide. Leül. Nagyon okos. Nagyon okos. Így van. Okos vagy. Franklin, Okos. Franklin, hagyj. Gyere ide. Ül. Okos. Okos. Hát picit azért beleugrok a... Au! A gyöngybe.